hét nyeretlen fordulót követően most már azzal reménnyel álltak dobóállásba a nyíregyházi tekések, hogy végre véget ér a rossz sorozat, és a nyolcadik találkozójukon pontot szerezhetnek. Reményük cseppet sem volt alaptalan, hiszen az Ajka elleni mérkőzés nyerhetőnek tűnt a találkozó előtt, bár a Veszprém megyei vendégek tavalyhoz képest erősödtek az idei szezonban. A nyíregyházi TK meg is tett mindent a győzelemért, Finta Zoltán 596 és Mogyorósi Péter 559 fájával, 2-0-ra 95 fával el is léptek. Aztán visszajött a játékba az Ajka, a bakonyaknál Tóth Martin karriercsúcsot is dobott, és nem csak hogy egyenlítettek a vendégek, hanem a vezetést is átvették. Aztán egyszer itt, egyszer ott volt néhány fányi előny, végül azonban az Ajkánál maradt, és ugyan szűken, de 33 fával jobban teljesítettek a nyíregyházi csapatnál, és 6-2-es vendégsikerrel zárult a mérkőzés. Így hiába játszottak ismét jól Fintáik, a szerencse nem szegődött melléjük, és ismét elmaradt a pontszerzés. Mint minden sportban azért a szerencsének fontos szerepe szokott lenni. Azért itt is mi hiába dobjuk be a tökéletes jobb utcába a golyót eszem fel, és nem mindegy, hogy 7-es borul, vagy 9-es. Ráadásul, hogyha ezt tarolásban kerül 9-es borulás, akkor az hatványozottan fontos lehet. Azt lehet mondani, hogy az első körben nekem ilyen szituációban sikerült az ellenfelemet, egy nagyon jó nevű ellenfelemet legyőzni az utolsó 15 tarolásba, 2 9-est is jókor sikerült bedobnom, és ezek nagyon sokat számítanak, és ami az elején jött, az utolsó sorban rendben nem, és nem nekünk jött, nem nekünk borult, nem úgy borult, de nyilván a szerencséért tenni is kell, én ezt szoktam mondani. A vendégek nagyon sokat tettek, nagyon sokat küzdöttek a tetemes hátrányuk ledolgozása után, és nehéz azt mondani, de megérdemelten nyertek, mert a tekébe azért az összfát nézve mindig a több fátütő csapat szokott nyerni. A következő fordulóban a nyáron megerősített Ferencvárosnál vendégeskednek a nyíregyházi tekések. Még egy világbajnokot igazolt a Ferencváros, a Kovács Gábor személyében Olaszországból hívták haza, úgyhogy nagyon nehéz dolgunk lesz, de hogyha azt nézzük, hogy tavaly a Ferencváros ellen a 10. fordulóban Budapesten győzni tudtunk, akkor mindenképpen reménykeltő lehet majd ez a mostani találkozó. A reményeket pedig tovább fokozza, hogy tavaly is csupán a 9. fordulóban jött össze az első pontszerzés a nyíregyháziaknak, akik bíznak benne, hogy most is talán a 9. forduló véget vet a rossz sorozatuknak.